Csaptelep, WC-ülőken, lázmérő, tisztítószerek, párna, takaró és papír, csak néhány dolog a Szent János Kórház listájáról, amit a karácsonyi adományprogram keretében várnak a segítőktől. Egy egészségügyi szakember azt mondta híradónknak, a kórházak nagy része örül az adományoknak, eddig azonban nem a mindennapi működéshez kértek segítséget. Már a karácsonyi dekoráció díszíti a Szent János Kórház bejáratát. A budai intézmény az advent időszakában segítséget kért egy közösségi bejegyzésben. A karácsonyi adományprogram keretében várja a felajánlásokat a kórház. A lista két oldal hosszú. Ezen szerepel például lázmérő, vérnyomásmérő, törölköző, ágynemű, vagy éppen tisztítószerek és mosószerek is. Emellett a gyermeksebészeti osztályra zuhanycsaptelepet, vízforralót és hűtőszekrényt is várnak. A tüdőgondozóba bútorokat és kijelzőket is örömmel fogadnak, míg a gyermekosztályra bármit lehet vinni, ami a baba ápoláshoz kell. Gyakran előfordul, hogy az intézmények felajánlásokat várnak, az azonban nem megszokott az egészségügyi szakember szerint, hogy a mindennapi ellátáshoz kérnek eszközöket. Nagyon sok intézmény van, amelyik ilyen módon is próbál valahogy segíteni az egyébként igen sanyarú helyzetén. Főleg, ha azt nézzük, hogy most december elejére már az intézményeknek 64 milliárdos adósságot sikerült fölhalmozni, ami azt jelenti, hogy egyre kevesebb intézmény tud egyre komolyabb beszerzéseket eszközölni. A kórház szinte egész Buda egészségügyi ellátását biztosítja, ezért a második kerületi önkormányzat is megvizsgálja, hogyan tudna segíteni. Gondolok itt például a karácsonyi üdvözlőlapok kiküldésére, amit mi idén természetesen nem papír alapon postaköltséggel terhelve fogunk megtenni, hanem egész egyszerűen e-mailben. Az önkormányzat a reprezentációs költségek egy részét a kórházi felszerelésekre fordítaná. Megvizsgáljuk azt, hogy milyen olyan kiadásokon tud az önkormányzat, illetve én személyesen spórolni az előttünk álló időszakban, amit a János Kórház felszereltségének a bővítésére tudunk fordítani. Az adománylistát délutánra levették a közösségi oldalról, és közleményt jelentettek meg. Ebben azt írja a Szent János Kórház, hogy arra kérték az osztályokat, gyűjtsék össze azokat az eszközöket, melyek hasznosak lehetnek. A listát összeállítók közül páran pontatlanul értelmezték a feladatot, így olyan eszközök is nyilvánosságra kerültek, melyeket a kórház kötelezően biztosít. Ezek tévedésből kerültek az adománygyűjtő esemény oldalára.